Na, bemutatom egy kicsit a házat, ahol élek. Ez a kupleráj az enyém, ez a szemetesem. Az a vadi új telefonom, nagyon jó. A gyógyszereim és a különböző tabik. Ez egy fotel, a Sovi gépe, a cuccai, az én cuccaim is. Ez itt a szekrényünk. Így. Igen. Ez az ágyam. Nagyon jó kis ágy. Így. Az ott a gatyám szárad. Sovi ágya. Az ő kuplerája. Úgy. Az ő szemete. Ez a szárítónk. Így. Kilépek a szobába. Itt Sándor a szakács alszik. Ha most épp itthon van. Ez a folyosónk. Ez itt a gyerekek szobája. Ők nincsenek itthon. Sajnos. Sajnos elutaztak egy 2 hónapra. Aztán itt van a fürdőszoba. Ez a WC-nk. Hát tudjátok. Azután nagyon különleges zuhanyunk. Mindig van meleg víz. Aztán itt le tudok menni a lépcsőn. Ez a lépcsőnk. Így. Itt vannak a levelek. Brianeknek, Michaeleknek. Ez itt a kijárat. Mindig itt nézem meg, hogy van-e valami voucher, vagy valami ingyen cucc. Azokat a büdös cipőink. Nem megyünk, jó? De ott van egyébként, itt látszik Collins Park. Így néz ki. Nagyjából. Így, igen. Azután, ez itt az Zoliék szobája, ide sem megyek be. Semmi keresni valómat. Ez a mosógép. Nagyon sokat tud, például kimossa a ruháinkat. Jól. Igen. Aztán ez itt a nappali. Általában itt szokott menni a pudváskodás. Az én helyem. Ez itt a Mexican Lime italom. Itt áruljuk a kajáinkat. Sovi és én. Illetve még itt is. Erről beszéltem. Ez itt a sütőnk. Itt nagyon-nagyon nagy dolgok szoktak készülni mostanában. Hát ez ilyen. Láttatok már sütőt. Ez itt a különlegesen zárható ajtónk. Most már mutatom meg, hogy működik. Itt véletlenül éppen süt a nap. Hát ilyen sincs túl gyakran. Azok ott a lengyel szomszédházak. Ezek itt a portugál szomszédházak. Itt van egy újabb éléskamránk. Ja, ezek itt a gyerekek játékai. Az egy repülő. Hát bejössz. Itt láthatjátok a hűtőnket. Itt a nagyon nagy kajám maradéka tegnapról. Ez ilyen. A gyerekek további játékai. Zoli virágai. Az ott egy fészer. Ez itt maga a ház hátulról. Így, valahogy. Igen. A gyerekek csúszdája, illetve homokozója. Ez itt a szárítókötelünk. Nemrégiben leszakadt. A gyerekek hintája. Sovi kedvenc húgyozóhelye. Egy rózsa. Ott is van egy rózsa. Csak az letört mostanában egy kicsit. Elázott székek. Asztalok. Ez itt az ugráló kerete. Az kár, hogy lebontottuk, mert nemrég itt tudtunk volna pogózni nagyon keményen Slipknotra. Az Zoli létrái, a barna kuka, a kaja maradéknak. A zöld kuka, mindenféle cuccosoknak. A fekete kuka, amiben nem vagyunk tisztában vele, hogy mit kéne dobni igazából. Úgyhogy
Leginkább dekkeket dobunk bele. Ez itt a fakapu, ami kivezet az első udvarra. És ott egy posta, vagy egy valami. Na. Hát itt lakom, látod, ez az a ház. Így. Egy ilyet azért hadd küldjek meg, vagy egy ilyet. Így. Oké.